Sziasztok! Verba Abbe vagyok, Amerikából jöttem, és a mai videóban reagálni fogok még a Toroczkai László angoljára, illetve mesélni akartam nektek, hogy a Toroczkai László maga kommentált, hozzászólt a legutóbbi videóm alá, aminek nagyon örültem, és köszönöm szépen Lászlót a kedves kommentedet. Nagyon sokat jelent, hogy hozzászóltál, annak ellenére, hogy kritikát adtam az angolodra. Remélem, hogy nem haragszol, és örülök, hogy ilyen pozitív visszajelzést tudtam tőled kapni. Illetve a Toroczkai László hozzácsatolt egy linket egy videóhoz, ahol kint amerikaiakkal beszél angolul az USA-ban, és akkor egy pár olyan jelenetre szeretnék reagálni a videóból, ahol beszélget amerikaiakkal, még egy kicsit hozzászólni az angol tudására. Még egyszer nagyon köszönöm Lászlót, hogy ezt a videót ajánlottad fel, és hogy hozzászóltál a videómhoz. Hogyha új vagy itt, akkor ne felejtsetek el feliratkozni a csatornára, mert minden héten töltök fel új videót, és nagyon örülök, hogy itt vagytok velem. A mai szponzort is szeretnék említeni. Én vagyok, lehet nálam tanulni, vagy angol kiejtést, vagy angolul, vagy éneket is lehet nálam tanulni. Ingyenes konzultációra lehet a linken keresztül jelentkezni lent a videó alatt. Nézzük meg a videót, amit Toroczkai László küldött. Nagyon érdekes lesz szerintem. Hi. Howdy, how you doing? I am from Hungary, and I know that South Dakota has the highest total fertility rate in the entire United States. What do you think? What is the secret of South Dakota? Itt is eléggé érződik át a magyar akcentus, de mondom, egy pozitív fejlődés, hogy a Hungary, meg Hungarian szót, azt jobban kiejtette az R hangot, úgyhogy kicsit visszamegyek. Hi. Howdy, how you doing? I am from Hungary, and Hungary. Aha, úgy mondta most, és ez egy fejlődés az először videóhoz képest, mert ott meg Hungarian, annak kiejtette meg a Hungary, de most itt Hungary-nek kiejtette, ami tök jó, csak egy kis részlet, hogy a hangsúly az igenis az első szótagon van, de egy kis szótagot kihagyunk, tehát nem teljesen kiejtünk, hogy Hungary, hanem hogy hungry, olyan, mint az éhes. Úgyhogy úgy kéne jobban kiejteni amerikai akcentussal, hogy hungry, nem Hungary, hanem csak hungry. I know that South Dakota has the highest total fertility rate in the entire. Inkább az intonációval van problémája, hogy minden így magyar intonációval mondja, és amiatt lehet, hogy kicsit nehéz lenne követni egy anyanyelvinek, és szerintem, mert vettem már részt ilyen interjúkon is, meg ilyen valóság műsorok, meg ilyesmi, hogy általában nem úgy van ez kitalálva, hogy akkor ő egy random valakihez hozzáment, hanem előre megbeszélték, hogy ő megkérdezni fog tőle kérdéseket, és hogy milyen kérdéseket fog kérdezni, meg ilyenek. Úgyhogy erről nem lehet tudni, hogy mondjuk ez az amerikai férfi, az teljesen értene-e a Lászlót, ha csak spontán oda menne úgy, hogy nem készült fel az ember arra, hogy válaszoljon. Az is lehet simán, hogy értette, de szerintem embertől függő, hogy érti-e könnyen más kiejtést, vagy más akcentust, vagy nem érti. United States. What do you think? What is the secret of South Dakota? What do you think? Megint a TH, a nyelvedet kell kidugni a fogaid között, think, úgy kellene kiejteni, de egyébként teljesen érthető, hogy mit akar mondani, csak nem esszel kiejtünk hivatalosan, hanem TH-val. Még egyszer hallgatom azt a kérdést. I am from Hungary, and I know that South Dakota has the highest total fertility rate in the entire United States. What do you think? What is the secret of South Dakota? What is the secret of South Dakota? Az nem rossz a sorrend, de lehet, hogy természetesebb lenne úgy kérdezni, hogy what is South Dakota's secret? Tehát a secretet a mondat végén rakni, de ez csak egy kis apróság. I've never met a Hungarian guy before. Okay, so I think that if you were to ask me about it,
there's a lot of factors. Obviously, there's the economics, there's the demographic issue, right? I think that people here, they tend to be of European descent. They tend. Meg kíváncsi lennék egyébként, hogy ti a felirat nélkül értenétek-e az amerikai embert, hogy ő hogyan beszél. Tehát, hogy az akcentus, meg a tempó, meg minden, azt így értitek, vagy nem annyira értitek angolul. Nyilván azokhoz szólok, akik már beszélnek angolul, hogy ez így könnyű érteni, vagy nem. Szóljatok hozzá a kommentekben, majd kíváncsi lennék. To be of like German or Norwegian or Irish descent. They're very similar. You're either Lutheran or you're Catholic usually, maybe some Presbyterians and stuff. So I think that it is it's a smaller population. People know each other. They can build relationships. It's very rural. There's a lot of people living out in the country, right? You grow up, I grew up in a town of 180 people, and I left my town when I was a rebellious teenager. And all the people that stayed, they're all married. I'm not married, right? And so I think that Not yet. Yeah, not yet. We'll see. But if you know anybody in Hungary that's looking, hit me up. But I think that the real. Halljátok, feleséget keres, hogyha valaki akar jelentkezni, akkor szóljál a Lászlóhoz, mert lehet, hogy kapcsolatba tud tenni téged ezzel a férfival. Thing is that you have to have like a sense of hope, right? There's I think people here, we have twice as many jobs as we have people. Rent is cheap. Azt hallottam egyébként, hogy az olyan államokban, ahol északon vannak és közepén, tehát vannak a South Dakota, meg vannak még pár hely, ahol nagyon-nagyon jól keresnek az emberek, az átlaghoz képest is fölött keresnek. Tehát a Mekiben dolgozók is, vannak olyan kis faluk ott, és ez valami szerintem ez valami olajipar miatt van, de nem vagyok benne biztos, úgyhogy nézzetek utána. De a McDonald'sban is nagyon jó bért lehet keresni, kifejezetten ott, abban az államban. Más államban meg általában nem lehet megélni jól, vagy egyáltalán egyébként mostanában a Mac-is fizetésből, de ott például lehet megélni. Úgyhogy ez egy érdekes dolog, hogy ilyen kis buborék létezik. You can afford to rent a place. If you can even afford to buy a house if you're relatively young. I know so many guys, I work in the trades. I know young guys that are 19, 20 that they were smart and they got into it when they were 16, whereas I only just got into it a few years ago. And now they're 20 and they're buying a house. The average home buyer age in America is like 38 now for the first time. So, I think that there's economic opportunity. There's, people feel safe. There's no crime. If you're walking down the street, I've known guys who have gotten too drunk at the bars, passed out in the stairwell of a parking garage, woken up totally fine, right? Nothing happens to you. You could sleep on this sidewalk. Ez amúgy, amit mesél, ez a férfi nem jellemző az USA-ról. Ez tényleg egy kis buborék, ez a kisváros, ahol most jár a Toroczkai László. Ez egy nagyon különleges helyzet, ami van ott. De amúgy hallottam róla, mert jöttek ide turisták is Budapestre, egyszer beszélgettem velük a Simplokertben, és ők is pont olyan helyről jöttek, South Dakotából, ahol ilyen a gazdaság, és csodálkoztam, hogy ilyen létezik igazából. Mert amúgy tényleg nagyon sok veszélyes hely is van Amerikában, meg nagyon sok helyen van olyan, sajnos olyan helyzet is, mint ami itt van meg mindenhol a világon, hogy infláció ezerrel, és a bérek nem emeltek ahhoz képest, és nagyon küzdenek az emberek, hogy nem lehet albérletet fizetni kvázi. Úgyhogy ez elég érdekes. And nobody would even rifle your pockets, It's just not. I see you have a knife. Is it necessary or is this just a tradition? I carry a Tradition. Tehát ezt a szót is így korábban a Hungary, azt jól kiejtette az R hangot, de itt nem, tehát itt magyar R-rel kiejtette. Tradition, tehát ez egyébként egy külön hangunk, a tr hang, ahol ilyen cs hang és r keveréke. Tradition. Knife all the time. I'll admit this guy is a little bit bigger than the usual. I felt a little spicy today, but I usually just keep a little flip knife in my pocket. But that's just, it's not for self-defense. I guess if I had to, but it's more of like, you never know when I don't know, like what if I had to cut a string off my shirt or something? It's nothing crazy. Ja, ez egy érdekesség egyébként az amerikai kultúrában, hogy a legtöbb ember
tehát zsebkés, úgy hívják zsebkést? Na, szóval tükörfordítottam, de szerintem úgy hívjátok. A legtöbb embernek van zsebkése, és hordozza is, tehát vagy a zsebébe, vagy a nőnek a táskájába, tehát mindenkinek, ez egy ilyen szokás, ez egy hagyomány lényegében, hogy mindenkinél van. But you know, we don't have any laws against carrying blades. You can't carry a large knife concealed, but you can carry something like this. It doesn't matter. You can carry a gun here. We have constitutional carry, so you don't need a license or a permit to concealed carry a pistol. Na, az is érdekes, mert például az én államban, Tennessee-ben kell engedély ahhoz, hogy valaki hordozzon a fegyverét. Nem kell engedély ahhoz, hogy otthon tartson, tehát lehet a birtokában, tehát lehet menni mondjuk fegyverboltba és megvenni egy fegyvert, de utána menni kell engedélyt szerezni, hogy aztán ezt nyíltan magaddal cipeljél. Úgyhogy az érdekes, hogy Dél-Dakota, vagy mi az? Nem. Ez North vagy South? Most ez melyik? Ja, South. Hogy Dél-Dakotában lehet nyíltan úgy, hogy nem kérte engedélyt, az érdekes. And you can carry a long rifle. I mean, in theory, I could walk around with it right now. I don't, because I don't need to, obviously. But I think that's part of it too. I think that it's people feel safe because they can protect themselves. We have things like stand your ground and castle doctrine. If someone attacks you, you don't get... You know, there's so many places, even in America, where, you know, I think European people might think we're all cowboys shooting everywhere. It's not really true. You go to New York or something, if you defend yourself, you get into trouble, right? And I think that that's not related to fertility necessarily, but I think that here, you know that you're safe, that the people around you are friendly and trustworthy, and that if you need to, you can defend yourself and others. Hát igen, ez is egy szempont, hogy biztonságos a hely, meg jól keresnek az emberek, hogyha a gyerekvállaláson gondolkozunk, hogy miért Magyarországhoz képest miért magasabb, de a másik dolog az ilyen mentalitás is szerintem, mondjuk nem Magyarországgal kapcsolatban, mert Magyarország is elég konzervatív ilyen szempontból, hogy a legtöbb ember amúgy szeretne gyereket, csak anyagi helyzetek miatt félnek vállalni, hogy mi lenne, vagy mi lesz, ha nem tudok gondoskodni róla. De Amerikában az is közrejátszik, hogy van ez az individualizmus, hogy én a karrieremre szeretnék fókuszálni, hogy én magamért szeretnék élni, nem akarok felelősséget vállalni másnak, és az Y meg a Z generációnak mondjuk a mentalitása. És ez tök rossz, és ez lehet látni, hogy egyre kevesebb gyerek van, ott is, Amerikában is egyébként, és ott Dél-Dakotában szerintem az van, hogy egyrészt gazdaságilag is tök rendben vannak, meg másrészt meg kulturálisan. Tehát megmaradt ez a hagyományos gondolkodás, hogy nem csak én legyek, hanem legyenek gyerekeim. Benne van a hit is, hogy a katolikusoknál nagyon jellemző, hogy nem hisznek a fogamzásgátló, tehát a védekezésben nem hisznek legtöbben, és akkor inkább, hogy Isten adjon sok gyereket, és akkor szóval ez mentalitás teljesen. And I think that gives the hope. I think that religion is the same way, right? We're a very religious state. I think that people say that prosperity makes you not have kids. I don't think that's true at all. I think that, you know, rich people have kids all the time. I think that you have to think that there's something that's going to go good for you, and more importantly, for your kids. Na, szóval ez érdekes, amit mond a férfi, de akkor egy kicsit tovább megyek, hogy halljunk még a Lászlót beszélni angolul, mert nyilván az a szempont, hogy amerikaiak beszélnek ebben a videóban, és ő kérdezi, de akkor megnézem, hogy mondjuk miket kérdez mástól. So what is your message to the Hungarian people? Well, we base our religion on Acts 2 in the New Testament. We preach and practice the community of goods. Na, szóval ez is érdekes, mert itt úgy néz ki, hogy beszél valami emberrel egy ilyen zártabb közösségből, és általában ezek az emberek nem szeretik, hogyha videóznak vele, tehát például az amisok, de ő lehet, hogy picit modernebb közösségből jön, ahol engednek ezt a dolgot, és akkor, na, szóval visszatérve László angoljára,
megint tök jól mondta a Hungarian, annyi, hogy nem az első, tehát itt kifejezetten nem olyan, mint a hungry szóban, hogy a hangsúly az szabad az első szótagnál rakni, hanem most itt a Hungarian, az air a második szótagnál kell rakni. Úgyhogy inkább úgy kellett volna mondania, nem Hungarian, hanem Hungarian. We share all our property. You don't own anything. So you put in your effort to see that the community thrives. And like the saying goes, der Herr behält den Eingang und Ausgang. So if you have that in common and in mind, it has to work. Nem volt sok angol beszélés a László részéről ebben a videóban, de tök érdekes, meg jó látni, hogy amúgy fejlődött azóta az angola, amióta az előző videót csinálta. Van azért hova fejlődni, de büszke vagyok rád, László, hogy dolgozol rajta, és ezt mindenkinek mondom, hogyha bárkinek kell segítség az angollal vagy kiejtéssel kapcsolatban, nagyon szívesen segítek. Lent a leírásban lehet jelentkezni órákra. Ennyi volt, erről szólt a mai videó. Köszönöm szépen, hogy néztetek. Egyébként van a férjemnek is YouTube csatornája, ha kíváncsiak vagytok, itt a végén fogom csatolni egyik videóját, menjetek oda, érdemes megnézni, meghallgatni, énekelni szokott, meg vlogolni mindenféle témáról, és remélem, hogy tetszik nektek. Örülök, hogy itt voltatok velem, szeretlek titeket, szeretem Magyarországot, és a következő videóban találkozunk. Sziasztok!